Na, sziasztok! Ez csak egy gyors videó lesz, ami egy weboldalt mutat be, ahol összesen 33 féle emulátor van. Pontosan arra jó, hogy tudtok játszani a PlayStation 1-es Doom-mal, vagy a 3D-os Doom-mal, vagy a Sega Saturn-ös Doom-mal, vagy a Sega 32X Doom-mal, vagy az Atari Jaguar Doom-mal, vagy a Game Boy Advance Doom-mal, vagy a Nintendo 64-es Doom 64-jel, vagy a Super Nintendo-s Doom-mal. Na jó, de viccet félretéve, egy csomó játék, vagy egy csomó emulátor van is, egy csomó játék, ugye? Csak gyorsan sorolni. Arcade, PlayStation, 3DO, Sega Saturn, TurboGrafx, WonderSwan, ColecoVision, Vectrex, Virtual Boy SG-1000, Master System, Sega Game Gear, Sega 32X, Odyssey 2, Neo Geo Pocket, Nintendo DS, MSX Computer, Lynx, Jaguar, Atari 7800, Atari 5200, Atari 2600, Game Boy Color, Game Boy Advance, Game Boy, Super Nintendo, Mega Drive, ez Playlist, Nintendo 64, Super Nintendo, Nintendo, Genesis. És van egy csomó játék benne is nektek, csak azért mondom el ezt, mert szeretlek titeket. Itt igazából, most mit tudom én, ha belemegyünk így, egy Sega Genesis itt van, ezt kerestem. És akkor mit tudom én, mondjuk azt, hogy keressük meg. Én így szoktam, hogy erre rámegyek, Ctrl F, és mondjuk Sonic. Nem Sonic, így. Sonic. Itt lettem, begyük, és akkor azt kijelöli, ami Sonic. Itt van. Sonic 2. Rányomunk. Rányomunk egy Enterre. Ott írja a default settings-et, de megnyomod az F1-et, akkor be tudod állítani a emulátor dolgokat. Controlled, Corruption, Discontrol. Screenshot tudsz menteni is a játékba, újraindítani. Ma az alapizék azok szarok. És lehet játszani. Ez úgy is jó, ha csak játszani akarsz, érted, hogy ne kelljen már emulátorokat leszedned külön játékokhoz. Oké, szerintem minden játék nem lesz itt, de az, hogy nem kell neked leszedned külön-külön-külön emulátorokat, ha mondjuk csak egy-kettő játékkal akarsz játszani. Hoppá, most felgyorsítottam. Meg is haltam. Jó, megvan az ugrás. Hoppá. Nem így akartam. Hogy csinálom? Így. Jó, mondjuk kicsit izé, szarígy kontroll, vagy izével billentyűzet, de szerintem be lehet állítani kontrollert is. De abban már nem vagyok biztos. De itt a izé, Sonic 2. Lehet vele normálisan játszani, működik, ahogy látjátok. Szerintem sok gond nem lesz vele. Itt egy checkpoint. És hát a Sonic az ennyi. Vagy akár valaki, aki nagyon boomer, elnézést, azt tud mondjuk, itt van Alterly Duel, az inkább egy tic-tac-toe, Zoo Fun Atari játékokkal játszani. Xevious, ez szerintem Nintendo-n is van, például X-Men. X-Men az Atari-ra. Ez szerintem egy porzó játék lenne. Biztos, mert mesztelen csá... Aha. Oké, rendesen beválasztottam a játékot. Na mindegy, plusz 18-as. Na, de ennyi. Ennyit akartam csak mondani ebbe a videóba. Nem hosszú, de leinkább én az arcade játékok miatt szerettem volna. Szóval na, ennyi. Ezen lehet játszani, ha akartok. Tök jó szerintem. Itt a Worms 1 is. És ez a Sega Saturn-ös Worms. Meg arra is jó, ha valaki mondjuk retro játékokról akar videózni, és több verziót meg akar mutatni, és nem akar lehúzni, vagy letölteni több ezer emulátort. Most túloztam, de értetek, hogy sok emulátort akkor nem kell letölteni, nem kell vele szarakodni, hanem csettintés, itt játszol vele, kész. Mondjuk az tényleg hátrány, hogy itt nincs meg minden, de ha valaki tényleg csak egy-két játékkal akar játszani, annak jó. Az a neve, hogy gam.onl. És ennyi. De lerakom a leírásba is a linket, ha akartok játszani vele jó játékot, ha nem, akkor nem, de van rá lehetőség. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!